Ahhoz, hogy ilyen partner marketinget folytass, nem kell, hogy nagy legyél, lehetsz egészen pici. Én amikor kezdtem a marketing kommandót, a legelső tréningünkre partner marketinggel szereztem több mint 100 résztvevőt. Amikor az első termékünket dobtuk piacra, a partner marketing volt felelős azért, hogy a forgalmunknak több mint 30%-a realizálódjon. Amikor beindítottam a marketing navigátort, a partner marketing hozta több mint a feliratkozóknak a 30%-át, a harmadát. Ez mind nem lett volna, hogyha nincsenek olyan partnerek mellettem, akik a saját listájuknak ne reklámozták volna az én termékeimet. A partner marketinget te is ki tudod használni, de a partner marketingnek nagyon klassz finomságai vannak. Nem csak annyi, hogy én reklámozlak téged, és te reklámozol engem, vagy én reklámozlak téged, és te jutalékot fizetsz utána. Ennél sokkal komplexebb, finomabb, de hogyha egyszer megtanulod, mert igazából azért annyira nem bonyolult, ha egyszer megtanulod, akkor óriási potenciált tudsz realizálni. Mert olyan óriási potenciált, ami ma kihasználatlan. Olyan pénzhez jutsz hozzá, ami ma ott van az asztalon, és a partner marketing révén föl tudnád venni. A következőről szeretnénk most veletek beszélni. Ki az, aki tudja, hogy mi az a partner marketing? Oké, ez hamarosan meg fog változni. Ez az egyik legnagyobb probléma. Túl sokan tudják, hogy mi, vagy tudják, vagy vélni tudják, vagy tudják vélni, hogy nem, hogy kezd mondani, hogy mi a partner marketing. Az a helyzet, hogy nekem most azért kellett összeállítanom azt az anyagot, amiről beszélni fogok, mert nagyon sokan azt gondolták, hogy tudják, hogy mi az a partner marketing, hallottak róla külföldről, Amerikából, stb. És a partner marketing nem az, aminek így elsőre látszott, és amit gondolták, hogy ez a partner marketing. Szeretném azt elmondani neked, hogy miért vagyok kvalifikált arra, hogy erről beszéljek neked. Több 100 millió forintot kerestem partner marketinggel. Hogyha azt mondod, hogy ez elég kvalifikáció ahhoz, hogy beszéljek erről, akkor nagyon szívesen elmondom, hogy mi a tapasztalatom ebben. Most a következő képletből indul a partner marketing. 2 dologra van szükség, hogy bármit el lehessen adni. Csak 2-re, és ez a 2 az, ami nélkül viszont egyáltalán is soha nem jön létre semmilyen adás. És hogyha nagyon sokszor körüljárd ezt a témát, és nagyon megnézed, hogy mire van szükség, mi az, ami elengedhetetlen, tehát ami nélkül abszolút nem lesz üzlet, akkor ez a 2 tényező marad, ha mindent lecsupaszítasz róla, hogy kell egy ajánlat, meg kell egy érdeklődő. Most erről szeretnénk veled beszélni, hogy mi az a módszer, amivel most a Magyarországon ma fennálló viszonyok között a legtöbbet lehet keresni, a legtöbbet. Tehát nem sokat, vagy jól, vagy valamit, hanem a legtöbbet. Az a módszer, amiből a legtöbb bevételed lehet, hogyha jól csinálod. Erről szeretnénk ma beszélni veletek, és ez a partner marketing. Most hogyan definiálhatni akkor a sikeres partner marketinget? Az a sikeres partner marketing, amikor a kapcsolati tőke és az ajánlati tőke találkozik, és mind a 2 résztvevő hülyére keresi magát. Ez a hivatalos meghatározás. Jó lesz? Ki az, aki szeretné hülyére keresni magát? Oké, nem vagytok egyedül, én is. Figyelj, szeretnék valami nagyon fontos mondani neked. Nekem tele van a hócipőm az elméleti szakemberekkel. Nem tudom, te hogy vagy vele? Én abszolút nem szeretem azt, nagyon szívesen segítek benne. Abszolút nem szeretem azt, hogyha valaki azt mondja, figyeljetek, itt van a legújabb ötletem, próbáljátok ki, hát ha nektek sikerül. Elegem van, akik így tudnak tanítani. Az elmúlt 4 évben több 100 millió forintot kerestem partner marketinggel azért, mert tudom, hogy kell jól csinálni. Oké? Most ez a tudom, hogy kell jól csinálni, azért ilyen nagy az arcom, és azért mondom ezt neked annyiszor, hogy tényleg nagyon szeretném ezt neked megtanulni, nagyon szeretném átadni neked ennek a módszert, hogy hogyan kell jól csinálni, de tudnod kell, hogy egyetlen szava sem elmélet annak, amit mondok, mert én ebből élek több mint 4 éve. A saját vállalkozásomnak, a bevételének a 70%-a körülbelül online marketingből származik, ami azt jelenti, hogy nem vagyok ott, amikor a tranzakció történik. Tehát most, amit csinálok, hogy itt állok és beszélek, ez nem online marketing, ez a 30%-ban van. A bevételemnek a 70%-ánál is soha nem vagyok jelen. Tehát éppen valahol alszom, vagy egy repülőgépen ülök, vagy valahol éppen egy előadást tartok más témában, vagy utazom, vagy imádok utazni, például rengeteg utazom. Tehát valahol máshol vagyok, és közben jön a pénz. Nincs ott se én, se senki más. Tehát online marketing, tiszta online marketing, és akár online, akár nem online, a 97%-a a bevételünknek partner marketingből származik. És nem kis mennyiségű bevétel. Egy dolgot elmondhatok neked, hogy az igazi internet marketing Magyarországon még el sem indult.
és abszolút nem túlzok, csak az Egyesült Államokban több mint 600 000 ember él partnermarketingből online, interneten. Tehát olyan partnermarketingből, amikor otthon, pizsamában annyit csinál, hogy embereket küld más emberek weboldalára. Nem tudom, hogy ez így bemente ez a koncepció, de képzeld, hogy pizsamában ül otthon, nincs terméke, nincs szolgáltatása, gyakran nincs agya se, és azzal keres milliókat, és sok esetben milliárdokat, hogy azt csinálja, hogy oda küld embereket más cégeknek a weboldalára, és jutalékot kap belőle. Ezzel milliókat vagy milliárdokat lehet keresni, és ezt csinálják több mint 600 000 csak az Egyesült Államokban. Most szerinted elkezdődött már Magyarországon az internet marketing? Hány embert ismersz, aki pizsamában dolgozik Magyarországon? Oké. Amíg nem teszi fel az embereknek a fele legalább a kezét egy ilyen rendezvényen, addig tudjál, hogy még nem kezdődött el az internet marketing. És elmondhatom neked, hogy tök jó érzés nagyon sok pénzt keresni. Nem tudom, hogy ismered ezt az érzést, de nagyon jó érzés nagyon sok pénzt keresni. Hogyha szeretnéd ezt az érzést, és kisvállalkozásod van, nem beszélek most a multi méret, nem beszélek a nagy vállalkozás, nagy vállalat és multi méretről, ha kisvállalkozásod van, a legjobb és abszolút vitatlanul a legeredményesebb módszer a partnermarketing. Ezzel lehet abszolút a legtöbbet keresni, nulla kockázata van, sok munkával jár, viszont több pénzt fogsz keresni, mint bármi mással. És el kell, hogy mondjam, hogyha kimaradsz ebből a partnermarketing forradalomból, akkor le fogsz maradni. Tehát egyszerűen ez a legnagyobb üzleti lehetőség ma arra, hogy pénzt keressél. Mi más fogsz csinálni? Tényleg, hogy fogsz pénzt keresni? Most komolyan. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, és itt vagyok, hogyha valakinek van kérdése. Köszönöm szépen!